Kettes számú szőnyegen, férfi úr 11-39 kg, szőnyegrány, Szakács Mátyás, Vincentúró Díj, ellenfele Gazdag Kristóf Veszprém. Négyes szőnyegen áll, átmenete, Csuli, Ragaszolás, Kettes számú szőnyegen 36 kg, első csoport utolsó mérkőzésére felkészül. Húzd ki, azaz, fordítsd át! Menj onnan! A fehér. Ja. Igen. Húzd meg! Szorítsd le! Szorítod! Szorítod! Tedd már le egy lábát! Szorítsad! Szép volt! Egyes számú szőnyegen győz Nagy Benyámin 10 ponttal.